mi kevés az olyan ember, aki önmagát igazán jobban szereti, mint a találkozó. Aki biztosan tudja, hogy nem kereső reggel, csak adni való. Ez a volt a világon, nincs mindenki előnyös helyzetben, mint hiszen elégedettséget nem mondott többet, de sok szó köztünk soha nem esett. És tudtam, A Madonna gyermekkel című gyengéd kép olyan, mint egy pillanatra derűs béke szakítaná meg a meditáció drámaiságát. A színek számtalan fényparázsá bomlanak, és úgy fest, mintha az alakok fúvott üvegből volnának. Az ezüstesen fénylő légkövé jó voltából ugyanakkor lágy és meleg tónusokkal. Ezek a ritka visszatérések a derűs, ifjúi világossághoz, és az már tápani érzelmekre bár sajnos néha eltérő elütő ember könnyen benyomlik ilyen ismerettségekben, szinte vonzák az ilyenek. Különösen a normális személynek átláthatók vannak. Ez volt az oka, hogy az egyetemen már alaptalanul politikus alkatnak tartottak meg, szertelen és zárkózott diáktársaim egyaránt előszeretettel alaktak be titkos bánatunkba. Pedig ha azt éreztem, hogy megint valami intim önkitárulkozás következik, gyakran úgy tettem, mintha aludnék. Mintha nem érnék rá az ügyet foglalkozni, hogy éppenséget elutasítom könnyed volt. Fiatal emberek vallomásaiban a rendszertelen sok a plágium. Azon kívül gátlásaik is nyilvánvaló volt. Második József a tehetség eredetiségből származik, ez pedig nem egyéb, mint a gondolkodás, látás, értelmezés és ítélés különleges módja. A kritikusnak csak az erőfeszítés jellege alapján szabad az eredményt értékelnie, nincs joga technikákkal túlzolni. Annak a regényírónak, aki az élet pontos képét akarja élénk vetíteni, célja nem az, hogy történet a bőti napokon majd, hogy nem eszem, utána milyen öröm lesz bennünket a gondolkodásra. vagyis azokat, amelyek nem oktatással, betegápolással vagy a képzéssel foglalkoztak. Mint feloszlott a Kamalduli, a Kapucnis, a Karmelita, a Kartauzi, a Clarissa, a Bencés, a Ciszterci, a Domókos, a Ferences, a Pálos és a Premontai szerzetes. A feloszlatott szerzetes rendek vagyona a Magyar Kamara vallás alapjának Kelte, Ragos elárverezték, Efren első égitest feljötte fölkelés. Ha valaki teljesen meg akarnék semmisíteni, így vált előttem egyre világosabb, a legszörnyűbb büntetéssel akarnám sújtani, amelytől még a legszörnyűbb gyilkos is megremeghet és visszarosodna. Nem kellene egyebet tenni, mint a munkáját teljesen haszontalanná és értelmetlenné. Van egy eset, igaz, csak egyetlen eset, amikor az ember tudatosan szándékkal kíván aki magának napkontréba menve tesz, vesz a hárembe. sőt, igen ostoba dolgot is. A házi gondol. Nevezetesen az, hogy legyen joga akár De a éjszaka legostobabb újra dolgot is megleni a kívánni szerelmet magának. az, És aki ne verjen bilincsbe az a kötelésség, hogy csak is okosat hív. Kertség, főnév, ritka települést övező kertes terület. Kertváros, főnév, kertes családi házakból világból álló városrész. Kertvendéglő, főnév, zöld vendéglő. Kerub, szó, lat, gör, hír, FN, első, mit, Asszíriában ember alakban ábrázolt szárnyas védőszellem. A bíróság célja csupán annyi, hogy a társadalmat változatlanul megtartsa jelenlegi állapotában. E cél érdekében egyaránt ötörözi és bünteti mindazokat, akik az átlagosnál magasabb színvonalon állnak, nem voltak hajlandók megtalálni az életben érzett igazságot. Ezek az És úgynevezett azokat hagyni politikai szabadlábon, bűnösök, akik hajlandók és voltak azokat, akik az átlagosnál alacsonyabb színvonalon állnak. Emlékezz Ezeket szavaimra, nevezik bármilyen legyen a csendőr kultúrája. Mert belefáradtam a szavakba, amelyek a nyelvüket ötlögetik egymásra. És egyáltalán nem tartom képtelenségnek, hogy kényszereim minőségében keressem a szabadságom minőségét. Mint ahogyan a férfi ember háború idején tanúsított bátorságának a minőségében a szerelmét. Mint ahogy a nélkülözéseinek a minőségében a fényűzését. Egészen más tudni, hogy valahol messze egyes emberek kínozzák embertársaikat, és mindenféle züllesztő befolyásnak, embertelen megaláztatásnak és szenvedésnek vetik alá őket. És megint más 3 hónapon át szüntelenül maga előtt látni ezt az züllesztést, megalázást
és gyötrelmet. Minden ember részben a maga elgondolásai szerint él, részben mások elgondolkodásai szerint. A különbség az emberek között főképpen abban áll, hogy valaki mennyiben követi a saját, és mennyiben a mások elgondolásait. Mindent meg kell tennünk a tömegekért, semmit sem szabad várnunk tőlük. A tömegek tevékenységük tárgyát, objektumát alkotják, de nem lehetnek munkatársaink addig, amíg olyan tehetetlenek,